gyere ide! Hajts! Hajts! Gyerünk, hajts! Ügyes vagy. Jó. Hajts! Nem jó! Hajts! Jó, ügyes! Hajts! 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 Jó, jó. Mit? Kerül! Ott jól fekszik! Vissza! Nem, visz! Jó! Kerül! Mit? Visz! Fek! Ügyes vagy. Kerül! Állj! Visz! Mit a vissza? Visz! Állj! Kerül! Fek! Ügyes vagy. Kerül! Ott jó! Kerül tovább! Túlment!